Urunk, áldunk téged azért, mert te vagy az Úr. Jó ezt tudnunk, hogy olyan Urunk van mennyen és földön, a világ végezetig, sőt az örök életben, aki végtelenül szeret bennünket. Te érdemled meg egyedül, Urunk, hogy kövessünk téged, és neked adjuk az életünket. Bár nagyon sokan kérik a bizalmunkat, az életünket, az áldozatunkat ebben a világban, te vagy egyedül, aki ezt igazán megérdemled, mert senki nem tett annyit, mint amit te. Segíts, Urunk, hogy ez az odaszánás, ez felerősödjön az életünkben. És valóban őszintén kövessünk téged. Segíts ebben elmélyülni a te követésedben. Segíts, hogy meghalljuk igéd üzenetét ezekben a napokban, ezen a hétvégén, minden alkalommal legyen személy szerint nekünk szóló üzenet. És Úrunk, munkálkodj a szívünkben, a lelkünkben, hogy megértsük életünkkel kapcsolatos személyes akaratodat is, boldogan mondjunk arra igent. Áld meg, Urunk, jelenléteddel, üzeneteddel, tőled jövő üzenettel ezt a ma esti alkalmat is. Légy jelen közöttünk is, szentelj meg bennünket. Amen. Lukács evangéliumából olvasom Istenek igéjét a megadott ige szakasz alapján. Lukács evangéliumának 9. fejezetéből, az 56. verstől a 62. versig. Ekképpen szól hozzánk Istenek igéje. Tehát Lukács evangélium a 9. fejezet 56. versétől. Jézus Krisztus mondja, mert az emberfia nem azért jött, hogy elveszítse az emberek életét, hanem hogy megtartsa. És elmentek egy másik faluba. Történt pedig, hogy amikor mentek az úton, valaki azt mondta, követlek téged bárhova mégy is. Jézus így válaszolt, a rókáknak barlangjuk van, és az égi madaraknak fészkük, de az emberfiának nincs hova lehajtani a fejét. Egy másikhoz pedig így szólt, kövess engem. Ő pedig azt kérte tőle, Uram, engedd meg, hogy előbb elmenjek és eltemessem az apámat. De Jézus így válaszolt, hadd temessék el a halottak a halottaikat, te pedig menj és hirdesd az Isten országát. Azt mondta egy másik is, követlek téged, Uram, de előbb engedd meg nekem, hogy búcsút vegyek azoktól, akik a házamban vannak. Ennek Jézus azt felelte, aki az ege szalvára teszi a kezét, és hátra tekint, az nem alkalmas Isten országára. Nem először hallhattátok bizonyára ezeket a verseket, és mindenkinek már van ezekkel a versekkel kapcsolatosan ige üzenete vagy tapasztalata. Bízok benne, hogy ha más nem is, de sikerül ezeket felfrissíteni, és talán egy kicsit úgymond megint reflektorfénybe állítani, hogy lehet Jézus követni. Ennek a hétnek ez a témája, Jézus követése. Ezt bontják ki ezek az alkalmak, és ennek a mai alkalomnak, ez már elhangzott, Máté jelezte, hogy abból a szemszögből fontos a mai alkalomnak az üzenet, hogy milyen akadályok lehetnek. Akadályozhat-e bennünket bármi is Jézus követésében. Én felírtam azt a kérdést itt az elejére, hogy te mennyire vagy motiválható. Te milyen ember vagy? Olyan, aki nagyon szívesen, lelkesen, jó ügyek mellé odaadod az erődet, az idődet, az energiádat, és szívesen részese vagy jó ügyeknek, vagy, mint ahogyan nagyon sokan vannak, hogy úgy kell noszogatni, úgy kell kérvényt beadni, légy szíves, ne ide tedd a koszos zoknidat, légy szíves, a mosatlan tedd már oda a mosogatóba, ne hagyd itt az asztalon, mert más is szeretne az asztalhoz ülni. Sokan így vannak, hogy noszogatni kell. Melyik szempont alapján vagy motiválható? Mi az, amire úgy felállsz a fotelből, és akkor jó, akkor én megyek.
egy fiatal szerintem motivál, hogy elmenjen Azaria koncertre. Azért már szívesen feláll a fotelből. Hogyha valaki a sportot szereti, és a kedvenc csapata játszik, akkor ha esik, ha fúj, akkor megy. Vannak az életünkben azért olyan dolgok, amiket úgy szívesen veszünk, és áldozatot is hozunk, hogy részesei legyünk. Az, hogy eljöttél erre a hétvégére, ez annak a jele, hogy téged érdekel Jézus követése. Hogy téged ez motivál. És ez egy nagyon jó dolog. És én azt kívánom mindenki számára, hogy ezt erősítse fel az Úr. Tehát, hogy a 2-es lángról ezt így tekerje fel olyan 9-es lángra. Hogy valóban kapjál olyan impulzust, olyan indítatást, hogy nekem Jézus kell követnem, és őt akarom követni. De az ember könnyen csalódik. Ezt is így felírtam magamnak. Érik az ember csalódások. Fellelkesülünk valami miatt, és hogyha nem úgy alakul, hogy mi ezt elképzeljük, meg elgondoljuk, akkor csalódás ér bennünket, és képesek vagyunk kiszállni a történetből. Ilyen csalódás érheti az embert Jézus követése során is, ha nem a megfelelő módon áll hozzá. Vannak csapdák, és ha ezekbe a csapdákba belesétál az ember, akkor egy idő után ez a Jézus követés, ez a lelkesedése legalábbis úgy lanyhulhat. Vagy olyan dolgokat tapasztal meg, hogy azt gondolja, hogy hát nem is tudom, hogy ez hogy fér össze Jézus követésével, és akkor hogy összezavarodik az ember. És ilyen csapdákra akar most a mai igénk rávilágítani, erre irányítja rá Jézus a mi figyelmünket, hogy ha látjuk ezeket a csapdákat, akkor elkerüljük. 3 ember, aki Jézus követésére szánja oda magát, és ennek a 3 embernek a helyzete az egy-egy csapdára irányítja a figyelmünket. Az első csapda. Van egy ember, aki lelkesen oda megy Jézushoz, és azt mondja, Jézus, akárhol megy, én követlek téged. Feltétel nélkül. És azt mondanánk, hogy szuper, hát ilyen embereket keresünk, nem? De jó lenne, ha minden héten legalább egy ilyen ember bekopogna, hogy tiszteletes úr, én bármi történik, én jövök, én csinálom, én ott vagyok. Én egy gyülekezetért akarok élni. És akkor emberésszel, hát ezt Jézusnak hogy kellene kommentálni? Tessék, itt van a példa. Ilyeneket keresünk. Ilyen harcosokra van szükség. De mit mond Jézus? Nem azt mondja Jézus, hogy de jó, tehát a mai napomat feldobtad, hogy ilyen indulattal itt vagy, és akkor tényleg, hanem azt mondja Jézus, hogy de nekem nincs házam, ahol behívjalak téged. Nekem nincs egy asztalom, ahol leültesselek téged, és vendégül lássalak. Azt mondod, követni akarsz engem? Oké, csak én neked nem tudok cserébe felkínálni semmit. Én azért jöttem, hogy másokat megmentsek. Én nem azért jöttem, hogy én itt sikert érjek el a földi életben, és ebben a sikerben mások is fürödjenek. Én azért jöttem, hogy másokat megmentsek. Ezért olvastam fel az előtte lévő verset. Hogy Jézus világossá teszi. Nekem egy feladatom van. És ezt a feladatot végzem. Így is tudsz engem követni? És nem tudjuk, hogy mit mondott ez az ember. Hogy ez a lelkesedés ezután is megmaradt benne, vagy nem. Miért mehetett oda Jézushoz az ember? Én gondolom azért, mert biztos, hogy látott egy csodát, vagy akár többet is, hallotta Jézusnak a tanítását, és ez neki nagyon bejött. Ez neki nagyon megtetszett. Lelkesítette őt, hogy itt van valaki, aki ilyen csodákat tud tenni. És azt gondolhatta, mint ahogyan szerintem sokan azt gondolják, hogy ha Jézus mellé szegődök, akkor az élete mindentől kezdve arról fog szólni, hogy minden nap történik valami csoda után következik, minden nap valamilyen szépet fog nekünk Jézus Krisztus mondani, és olyan jó ez a lelkemnek, hogy nem fog semmi baj történni, mert Jézus a tengert is lecsendesíti, Jézus majd megszaporítja a kenyeret, hogy olyan könnyű lesz az élet Jézus mellett.
Megyek Jézus utána. Én vágyok erre a könnyű életre, és hát ugye sokan követik Jézust, az emberek majd szeretni fognak engem is, az emberek majd tisztelni fognak engem is, mert Jézus követője vagyok. Valahogy így állhatott össze, gondolom én, és ez lelkesítette, mert hát ez tökre inspiráló, nem? Van valaki, akit ha te követsz, onnantól kezdve minden gondod megoldódik. Ha ma valaki ezt meg tudná tenni, tömegek követnék. Mintha sokan ezt hinnék ma is. Én ezt gondolom. És akkor azt mondja Jézus, hogy bocsi, de ez nem feltétlenül erről szól. Ez a követés. Ma az, hogy siker, karrier, azok ilyen hívószavak, és nagyon sokszor a döntéseinket meghatározza. És ezzel nincs is semmi baj. Most nem azt akarom mondani, hogy ha valaki sikert akar elérni az életben, az nem gond. De sokszor az, hogy most milyen munkát vállaljak, hogyan tervezzem meg a jövőmet, ezek elsőleges szempontok. Hogy lehetek? Hol lehetek sikeres? Hogy építhetem fel a karriert? Hogy futhatok fel az életben? És Jézus nem ezt ígéri. Azt mondja Jézus, hogy tehát nem azt mondja, bocsánat, hogy állj be mögém, és én neked ezt garantálom. Hadd tegyem meg zárójelbe, hogy sokszor mégis Isten ügyében sokan csak karriert akarnak építeni. Jól kijönni ebből az egész szituációból. Nem erről szól. És azért hiszik el sokan ezt, mert vannak, akik ezt is tanítják. Hogy állj be Jézus mellé, és akkor elfelejthetsz minden gondot, akkor úgy fogsz szárnyalni az életben. Hát olcsóvá teszek, ez az olcsó kegyelem. Mit mond Jézus? Nekem van egy feladatom. És én ezt a feladatot akarom megosztani veled. Gyere, kövess engem, mert van egy feladat a számodra. Tudod, mi a feladat? Hogy mentsük meg embereket. És ezt kínálja Jézus. Nem az, ami összeállhatott ennek az embernek a gondolatában, hogy én csak azt látom, hogy micsoda nagyszerű dolgok történnek itt, és nekem ez kell. Hanem azt mondja Jézus, hogy én feladatot bízok rád. És ebben légy az én követő. És hogyha az ember nem akar csalódni, akkor ezt tudnia kell. Nem kényelemre hív Jézus Krisztus, hogy majd én helyetted megoldom a dolgokat. Feladatra hív. Feladatra hív. És ez egy nem egyszerű feladat. Embereket megmenteni, vagyis az embereknek elmondani az evangéliumot, és akkor az emberekkel megértetni, vagy beszélni Jézus szeretetéről. Ez nem egyszerű feladat. Ezért nem jár ház, ha már csak ugye Jézus válaszára gondolok. Menő fizetés. Ezért sokszor még hála sem jár. Mégis megéri. Mert Jézussal minden más. Péter nincs itt, Máté apukája, de Péter elmondhatja, hogy milyen karriert lehet építeni Jézus szolgálatában. Igaz, milyen csodálatos karriert. Nem mindig erről szól, sőt. De ha mégis megnézzük, megéri mindezek ellenére, a nehézségek ellenére? Meg. És Jézus ezt akarja üzenni nekünk. Hogy kövess engem, de én egy feladattal akarlak téged megbízni. És ebben nem vagy egyedül, mert én ott leszek veled. Sőt, én megyek előtted. Neked az a dolgot, hogy kövess engem, de ez nem a vörös szőnyeggel leterített Broadway, ahol érted, rajonganak emberek. Hanem ez az a keskeny út, ahol sokszor göröngyös az út. De megéri, mert vele vagy, mert úton vagy. És ha valakinek már volt ebben része, hát itt te is elmondhatnád, hogy amikor egy ember megmenekül, ott látom, hogy Jézus hogyan menti meg egy embernek az életét.
akkor azt érzi az ember, hogy megéri. Megért ezt a sok fáradtságot, megért ezt a sok elutasítást, megért ezt a sok-sok küzdelmet. Mint amikor megszületik a gyermek. Hát hú, de megszenved az anya azért. De mihelyest világra jön, nem tudom, csak el tudom képzelni, ezt látom a feleségemmel. Nem bosszankodott azon a feleségem, mikor megszületett a gyerek, hogy de hát nekem így meg örült a gyereknek. És akkor meglátta, azt mondta, megérte. Értitek? Első csapda. Hogy tudom, hogy miért hív el engem Jézus. Feladatra hív. Feladatra, de egy örömteli feladatra. És sokan beleesnek mégis abba a csapdába, hogy nem ezt keresik Jézusnál. Második csapda. A második embert Jézus szólítja meg. De ő az az ember, akit noszogatni kell, mert vannak ilyenek is. Légy szíves. Na. És akkor azt mondja ez a második ember, hogy megyek, de előbb el kell temetnem apámat. Nagyon nehéz szituáció. Hát tényleg akkor történt meg ugye az apjával ez a tragédia. De nem biztos, hogy akkor történt meg, hanem lehet, hogy ő csak arra utalt, hogy amíg apám él, én felelősséggel tartozom édesapámért. Ugyanis a zsidóknál nem volt nyugdíj, ugye nyugdíjban megy az ember, és akkor abból eltartja magát, hanem a gyermekeinek volt kötelessége, hogy amíg élnek az idős szülők, nekik kell róluk gondoskodni. De hát így volt ez Magyarországon is korábban. Tehát, és akkor lehet, hogy erre utalt ez az ember, hogy hát nekem még azért ott van apám, hát nem mehetek csak úgy Jézus utánad a világba, hát idős apám iránt kötelezettséggel tartok, és tökre megérthető, nem? Ez az egész magyarázkodás. És az a megdöbbentő, ahogy Jézus Krisztus vállal, amikor azt mondja Jézus, hogy ne foglalkozz te ezzel. Most menj és hirdesd az igét, hirdesd az evangéliumot, ne foglalkozz te ezzel. És nem értjük el sohasatra, hogy miről is beszél itt az Úr. A megoldás én szerintem ebben az esetben, és minden más esetben, itt különösen, abban van, hogy Jézus követése az tényleg azt jelenti, hogy Jézus van az első helyen. Nem lehet másképpen követni. Csak a Jézus Krisztus van az első helyen. És minden más csak utána. Hogy ez az ember az apja iránt kötelezettséggel tartozott. Vannak kötelezettségei nekünk is. Vannak szokások. Vannak elvárások. És ezeknek meg kell felelni az embernek. Vagy legalábbis így vagyunk dekódolva, hogy vannak bizonyos elvárások, hagyományok, és ezeket meg kell mindenképpen tartani. Ezeket nem lehet csak úgy áthágni, ezeket nem lehet csak úgy átlépni. De nagyon sokszor megtartani egy szokást, beleragadni egy szokásba, vagy nagyon sokszor az elvárásoknak megfelelni, és Jézust is követni, nem megy. Nem megy. És ott van bennünk, amit meg kell harcolni, hogy nagyon sokszor adunk arra, hogy vajon mit szólnak hozzá mások. Hát, ha én nem teszem azt, amit mások elvárnának, ha én megszegem a kötelezettségemet, hogyha én megszegek egy hagyományt, akkor vajon mit szólnak hozzá mások? Egyszerű példa, de szerintem ez nagyon sok helyen előfordulhat, amit megtörtént, hogy úrvacsora osztásra nem lehet feltenni más terítőt, hanem mindig azt a 285 éves, már rég elnyűjt, meg elkopott terítőt lehet feltenni, mert ez mindig ez volt a szokás, és mi van, ha másat teszünk fel? És akkor jött a válasz, na de mit fogsz ehhez szólni, Erzsi néni? Uram, bocsá, Erzsi néni. Értitek? De benne van az emberben a bölcs. Ez csak egy ilyen vicces dolog, de hány olyan dolog van, hogy szokás, hagyomány, elvárás, és számítanak bizony nagyon sokszor, és ezek megakadályoznak abban, hogy követhessem Jézust, úgy, ahogyan Jézus tőlem kéri.
Persze most ez egy nagyon kisarkított dolog, mert itt hát azért mégiscsak az édesapjára hivatkozik, ami érthető is lenne. De nagyon sok olyan hagyomány van Magyarországon is. Beépülnek hagyományok, még az egyházi életünkbe is. Abszolút ellentétes Jézusnak a tanításával. És amikor döntenünk kell, hogy akkor most melyik számít, melyik a fontosabb, akkor fontosabb, hogy mit mondanak emberek, mint sem az, hogy mit kér tőlem Jézus. Hogy mit vár tőlem Jézus. És amíg az számít, amit az emberek elvárnak tőlem, addig nem lehet Jézus követni. Nem lehet Jézus követni. Mikor egy lelkészt megválasztanak egy gyülekezetbe, nagyon sokszor az a tapasztalat, hogy elmondják, hogy itt a gyülekezetben hogy szokás. És vannak dolgok, amiket érdemes megtartani. Most nem arról van szó, hogy akkor minden szokást dobjunk ki, nem. Vannak dolgok, amiket érdemes megtartani. De vannak olyan szokások, amelyek abszolút nem, hogy nem segítik az evangélium ügyét, hanem még gátolják. Például mondják a lelkésznek, hogy evangelizációt itt nem szokás. Na de hát akkor bűnről nem szokás beszélni. Na de hát akkor értjük a dolgokat? És hogy mondja Jézus, hogy hadd temessék el a halottak a halottjaikat. Ezek halott dolgok, vagyis nincs bennük élet. Ezekben nincs élet. És mégis úgy őrizzük sokszor szokásokat, mintha ez lenne a megtartó erő. Ez lenne, nem. Ezekben nincs élet. Ezek nem tudnak életet adni. Életet Jézus Krisztus tud adni. Ha őt követjük. Ha őrá bízzuk magunkat. És egy másik csapda, hogy ne legyünk szokásoknak, emberi elvárásoknak a rabjai. Mert az nem visz minket Jézus Krisztus útjára. De sokan mégis így vannak. És sokan inkább engednek a szokásoknak, mert van, aki nem vállalja a konfliktust Erzsike nénivel, mert mit fog szólni? Nem fog szólni semmit. Hát mintsem, hogy én inkább bátran hirdessem az evangéliumot. De értjük, ezt nem akarom tovább részletezni, és azt is mondja Jézus ebben, hogy hadd temessék el a halottak a halottaikat, te pedig menj és hirdesd az evangéliumot, hogy sokszor bot van az emberben, hogy át kell ezt nekem még gondolni, meg kell ezt nekem rágnom. Nem. Amikor jön Jézustól a hívás, akkor menni kell. És nem szabad kifogásokat keresni. Nyomós indokokat keresni. Abban a gyülekezetben, ahol korábban szolgáltam, jó pár embernek az életében én így láttam, így éreztem, hogy azért nem történt meg az újjászületés, pedig nagyon ott voltak már a küszöbön, mert amikor volt a konkrét meghívás, hogy gyere el a csendes hétre, neked ott a helyed, az utolsó előtti nap visszamondták, hogy most fáj a fogam, nincs, aki a kutyának enni adjon, hétig nem hagyhatom itt. Értitek? Vártak, aki eljött, újjászületett, aki kimentette magát, mert még most úgy gondolja, hogy neki ez mi. Az nem. Mert az elkészített alkalma. És a harmadik csapda, ugye ez volt a második csapda, amikor arra figyelünk, azokra az elvárásokra, amikre nem érdemes. És a harmadik csapda, a harmadik embernek a helyzete, aki ugyanígy magától megy Jézus Krisztushoz, felajánlja, hogy Uram, én követlek téged, de, megint van egy feltétel ebben az esetben, de előbb el akarok búcsúzni a családomtól is. Emberileg nézve ez is tökre érthető. Hát azért, mégiscsak, ha Jézus követőjeként elmennek hosszabb időre, ki tudja, mikor találkozik
még egyszer a családtagjaival, hogy egy kicsit úgy elbúcsúzzon. És itt se olyan Jézusnak a válasza, amit emberileg elgondolnánk, hogy tökre megérthető, természetes, hát addig itt letáborozunk, megvárunk, míg elbúcsúzol, csaptok egy búcsúbulit, értitek? Hanem azt mondja Jézus, hogy ha valaki az eke szalvára tette a kezét, akkor ne nézzen hátra. Tehát, hogyha valaki szánt, akkor ne nézzen hátrafele, hanem mindig csak előre. Nekünk volt lovunk, apukám még úgy szántott, hogy nem a traktor húzta az ekét, hanem be volt fogva a ló, és apukám ugye tartotta. Nem mehetett akkor a szántás, hogy fogom az ekét, de ide nézek, akkor oda néz, mert akkor ilyen gírbe-gülbe. Az nem volt igazi szántás. Mindig csak előre, egyenesen. Úgy kellett tartani a lovat, úgy kellett fogni az ekét. Az teljes erőbedobásra, csak egy irányba. Különben hogy néz neki a szántás? De hát itt mégiscsak a családtagokról van szó. És azt mondja ez a harmadik ember, hogy előbb tőlük elbúcsúzok, aztán majd követlek téged. Előbb még velük beszélek, előbb még velük akarok találkozni. Miért mond ilyet Jézus? Hol van ebben a csapda? A csapda abban lehet, hogy mindannyian kötődünk emberekhez. Vannak nagyon erős kötelékek az életünkben. Családtagjaink természetesen, hogy elsődleges helyen vannak. Sokat jelentenek ezek a kötődések. De ha ezek az emberi kötődések előrébb valóak Jézusnál, ugyanúgy csapda helyzetbe kerülhet az ember. Tehát ahogyan az előbb is ugye mondtam, hogy Jézus követése arról szól, hogy ő lesz az életemben az első. Csak őt engedem előre. Nem engedek előre mást. Őt követem. Mert hogyha az emberi kapcsolatok előrébb valók Jézusnál, el tudjátok képzelni azt a szituációt, hogy nagyon-nagyon erősen kötődsz. Teszem fel apukádhoz. Vagy a felesége, persze. De őt egyáltalán nem érdekli Jézus, ugye. Sőt, azt mondja, hogy ha te templomba mész, akkor inkább haza se gyere. Csak mondtam egy nagyon-nagyon kiugró példát. Értitek? Vagy hogy ha te papnak mész, akkor kitagadlak a családba. Csak még egy ilyen, de ez megtörtént eset. És akkor, hogyha az ember, hát azért ezt már mégsem tehetem meg vele. Ezek az emberi kötődések, szálak olyannyira erősek, hogy ez még Jézusnak a hívását és meg a követését is akadályozzák. Akkor nagyon össze tudunk zavarodni. Akkor nem tudunk egyenesen menni előre, mint hogyan szántani kell az embernek, hanem ide-oda összezavarodva megy az életünk, és így sem lehet Jézus követni. És ez nem azt jelenti, és sohasem ezt mondta Jézus, hogy akkor ne szeresd a másik embert, vagy hát ő tanít meg bennünket szeretni a másikat. De azt kell megérteni, hogy igazán akkor tudjuk szeretni a másikat helyesen és jól, ha előbb Jézus szeretjük, és az ő szeretetéből merítünk, és azt tudjuk vinni a másik felé. És ezért, hogy azt a szeretetet tudjuk adni a mieinknek, amit Jézustól kapunk, és ami sokkal erősebb, meg sokkal tisztább, mint ahogyan én tudok szeretni. Ez az kell, hogy ő legyen az első. És nem tekintek hátrafele. És arra mondok igent, amit Jézus mond. Lehetnek olyan emberi kapcsolatok is, amik akadályozhatnak bennünket, csapdává válhatnak. Értitek? Tipikus eset, mikor az ember párt keres magának, és akkor olyat találok, olyanba habarodok bele, akinek egyáltalán nem számít Jézus. És mi a történet? Hogy hát én nagyon szeretem. És én elveszem feleségből, mert majd úgyis megtér. És erre alapozom.
És jön Jézustól a figyelmeztetés, jönnek, hogy nem lesz segítőtársad a szolgálatban, nem mellette tedd le a garast. És elhallgattatjuk ezeket a hangokat, mert annyira fontos, hogy azt érdekel, hogy mit mond Jézus, és belemegy az ember egy olyan helyzetbe, ami tényleg azt szüli, hogy próbálok én Jézusnak szolgálni, de már nem tudok úgy szolgálni. Értjük, nem akarom én ezt így nagyon részletezni ennél, mint egy csapda. És ez nem azt jelenti még egyszer, hogy Jézus a szeretetet, azt úgy háttérbe szorítja. Nem, te nagyon szeresd. De ő tanít meg szeretni úgy, ahogyan kell. És ez a csapda, hogyha ezt nem vesszük észre, ezt nem fogadjuk el, és ebben nem hiszünk. És ez a 3 csapda, ami ebben a mai történetben úgy elénk jött, amit Isten ebben az igében így előttem így feltárt. Ugye az első csapda, már megyek is lesek, amikor nem úgy tekintek Jézus követése, mint egy feladat. Hogyha nem úgy tekintek, akkor fogom nagyon hamar tapasztalni, hogy nem minden úgy történik, hogy én ezt elterveztem, és akkor befeszülök, akkor csalódok, és akkor azt mondom, hogy akkor nem is érdemes Jézus követni. De ha a kezdetektől fogva tudom, hogy nekem feladatom van, szolgálatra hivattál, és ő akkor is mellettem lesz, amikor nem sikerül ebben a szolgálatban szerintem úgy helytállni, ahogyan én szerettem volna, attól még megvan bennem ez az elkötelezettség. Első csapda. A második csapda, amikor elvárások, végig gondolhatjuk azt is, hogy ezzel hogy vagyunk. Sikerült-e tényleg minden emberi elvárást úgy leseperni magunkról, hogy ami értelmetlen, akkor nem érdekel engem, mit mond más, hanem az a lényeg, hogy Jézus mit tanít. És a harmadik csapda, hogy az emberi kapcsolatok tekintetében is. Ne legyen egyetlen, akármilyen erős is az a szál, ami jobban megkössön, mint Jézus. Ámen. Mondjuk rövid imádságot. Úr Jézus Krisztus, mi azért vagyunk itt, mert lelkesít bennünket az, hogy téged kövessünk. Szeretnénk valóban jól követni téged, és nem beleesni ezekbe a csapdákban, amiket ma ezáltal a történet által reflektorfénybe állítottál. Segíts, hogy ezek letisztuljanak bennünk ezen a hétvégén is. Valóban arra kapjunk bátorítást, biztatást, hogy te feladatra hívsz el bennünket. De ez egy csodálatos feladat. Veled együtt munkálkodni, a te vezetésedben munkálkodni azért, hogy másokhoz is eljusson az evangélium, és mások is megtérjenek hozzád. Add, hogy elkerüljük azt a csapdát, amiben nagyon sokan beleestek, vagy talán már mi is beleestünk. Mutasd meg nekünk a saját életünkben, hogy vannak-e még olyan elvárások, szokások, amelyek úgy telepedtek rá az életünkre, hogy sok mindenben meggátoltak, hogy őszintén kövessünk téged. És hogyha vannak még ilyen dolgok, akkor segíts, hogy ezektől megszabaduljunk. Te legyél valóban az első. A legfontosabb, hogy te mit mondasz. És segíts emberi kapcsolatainkat is ennek megfelelően megvizsgálni. Óvd meg minket attól, hogy legyen olyan kapcsolat, ami jobban megköt, mint a te szereteted. Taníts meg minket arra, hogy ha téged követünk, akkor tudjuk azt a szeretetet továbbadni, ami benned van. És hogyha valóban mi a jobbat akarjuk adni a számunkra fontosaknak is,
akkor tudjuk ezt megtenni, hogyha Te vagy az első az életünkben, és erre taníts bennünket. Köszönjük, hogy azért lehetünk itt, mert Te hisz a Te követésedre. És ez, Urunk, neked ígéreted is van. Az, hogy boldogan mondjunk igent erre a követésre. És vele járjuk az életünket. Munkáld ki ezt ezen a hétvégén mindannyiunkban. Neved dicsőségére. Amen.